Sziasztok! Ma olyan hátborzongató videókat hoztam el nektek, amik annyira ijesztők, hogy inkább azt kívánná az ember, bárcsak fikciók lennének. Sőt, néhány esetben ezt el sem lehet dönteni, mivel néha az eredeti feltöltők utólag minden erejükkel azon vannak, hogy eltüntessék a videóikat. Ez persze az interneten nem olyan egyszerű, de kontextus és részletes beszámoló nélkül mi, mint nézők így csak reménytelenül spekulálhatunk, hogyan történtek valójában ezek a hátborzongató és rejtélyesen ijesztő események, amiket nem akarnak, hogy lássunk. Ha úgy gondolod, hogy elég bátor vagy ahhoz, hogy végignézz ezt a videót, akkor kezdjük is. Este 11:30-kor figyelt fel erre a biztonsági őr a kameraszobában, amit mikor meglátott, majdnem ki is ugrott a szíve. Először megjön, aztán pedig visszamegy ez a tűzgömbszerű dolog, amire először azt hitték egy madár lehet, de semmi bizonyíték nem utalt erre a vizsgálatok után. A paranormális eseményekben hívők szerint ez egy lélek lehetett, ami a kórházban kóborolt, de kíváncsi vagyok, ti mit gondoltok, úgyhogy írjátok meg a véleményeteket kommentben. Este 7-kor ért haza munkából ez a férfi, akinek az autójában egy fedélzeti kamera van. Ezek a kamerák teljesen bevett dolognak számítanak, főleg Amerikában, így ez még nem is olyan fura. Azonban most nézzétek a fehér kocsi elejét, ahogy a férfi bekanyarodik a házhoz. Most pedig nézzétek az első emeleti ablakot. Egy nagyon hasonló, sötét árnyékember képe látszik ott, ahogy az autóst bámulja. Miután leparkolt, már semmi nem látszik, de a férfi azt mondta, hogy mikor megjött, ott, ahol a kamera lefogyott egy másodpercre, a saját szemével is látta az árnyék alakot, és még a hideg is kirázta. Ezért nézte vissza a felvételt, és akkor látta meg az ablakban is. Elég para a helyzet, és én szerintem azonnal inkább elköltöznék onnan. A Hype Mike csapata egy elhagyatott szigetre mentek el, hogy eltöltsenek egy éjszakát egy izgalmas videót leforgatva. Azonban hirtelen minden rosszra fordult, mikor észrevették, hogy valaki, vagy inkább valami más is van ott a szigetre zárva velük. Nem csak, hogy nem tudják elhagyni a szigetet reggelig, de még valami el is kezd közeledni hozzájuk. Did we leave it open? Like I feel like we would have closed that, no? At least the wooden door too, you know? Ezután további hangokat hallottak az erdőből, ezért el is indultak felfedezni azt. Hello? Who's that? Bár én, ha hangokat hallok éjszaka, tuti nem az az első gondolatom, hogy oda menjek. There's like a thing! It had like, its face was all like I couldn't... Something was on his face, I don't know if it was like a mask or something, but... Yeah, something was on his face and he had like a... I think I heard something up there. Mikor pedig odaérnek, ahol először látták azt a valamit, akkor megtalálják ezt a helyet. Shh. What was that? A howl. We're definitely getting closer. Egy jelölést találnak a földön, sőt az ágak között még egy vérfagyasztó dolgot is meglátnak. I think we should try to like find its like base camp. It's another one of those skulls. Shh. Hello? What is that? Is that a brain? Stop.
What the f***? It's fucking disgusting. Jesse? What? Is that a f***? Look at this. Soha ne menj be ez alá a híd alá, főleg ne egyedül. Oroszországban rögzítették ezt a videót, ahol rövidesen nagyon felkapott is lett. Az éjszaka közepén ugyanis valaki egy vízből kinyúló kezet kapott lencse végre. Ezután pedig még durvább dolgok történnek. Bár személy szerint nekem fura, miért videózta valaki random a vizet éjszaka, így szerintem direkt inkább egy trükkfelvételt akartak csinálni, de mindenki persze maga dönti el, mit gondol. Ohioban található ez a Moonville Tunnel nevű alagút, ami egy régóta elhagyatottan álló vasúti átkelőhely. Hírhet ez a környék arról, hogy több szellemaktivitást jelentettek innen, ezért egy időben le is zárták az egész helyet. Itt egy srác kamerával ment felfedezni a helyet, azonban azt nem is tudta, hogy az 1850-es években a szénbányából szállítottak innen szenet, mikor egy balesetben egy férfi meghalt. Feltehetően az ő szelleme bolyong itt azóta is. Amikor a srác elfordult, akkor fel is bukkant az említett férfi szelleme, azonban ő ezt nem látta. Szerinted tényleg egy emberi alak lehetett, vagy esetleg csak a fák vagy a bokrok a háttérben? Sok kérdést felvet, az minden esetre biztos. Here's somebody with their dog. Itt éppen egy hőkamerát tesztelnek a nappaliban, ami még az abból nyíló szobát is képes vizsgálni, azonban véletlenül egy nagyon furcsa dolgot is rögzítenek. Egy jól kivehető emberi alakot örökít meg a hőkamera, méghozzá sokkal hidegebb hőmérsékleten. Talán hallottátok már, hogy mikor valaki paranormális aktivitást érzékel, akkor mindig hideg érzése van. Nos, elképzelhető, hogy ez a magyarázat rá. Vannak olyanok, akik direkt az adrenalin miatt mennek ki éjszaka elhagyatott házakat nézni. Ja. Hey! A'udhu billah! A'udhu billah! Nos, itt is ez volt a terv, de aztán hirtelen fordulatot vett a dolog. Először még nem vette észre a férfi a démonszerű alakot, másodszorra viszont meglátta a mozgást. Hey! Harmadszorra pedig a fejet is, ami után rögtön elmenekült és csak otthon nézte vissza a felvételeket. Te elmernél menni az éjszaka közepén egy elhagyatott házhoz? Én biztos, hogy nem. Láthattátok már a korábbi részekben ezt a szerkezetet, a kísérletet kutatók ugyanis ezzel képesek kimutatni a szellemeket, vagy más túlvilági lények jelenlétét, azonban itt az elhagyatott ház felfedezése közben nem is volt rá szükség, mert teljesen nyilvánvaló jeleket kaptak rövidesen. Bir işaret versin. Buradaki yaşayan insanları kaçıran varlık kendini belli etsin. Elkezdenek tárgyak leesni, sőt nem sokára még egy hangos kopogás is hallatszott. Úgy tűnik, hogy a szellem egyre agresszívabb lesz, de semmi nyomra nem bukkanak ezen kívül. Ez
Végül viszont, mikor bemegy a hálószobába, valami nagyon fura dolgot lát a srác. Meg lenne rendezve az egész, vagy valóban egy itt maradt lélek szórakozott velük? Érdekes eset, az biztos. Ezzel pedig a mai videó végére is értünk, remélem tetszett nektek, és érdekesre találtátok ezt a kicsit paranormális és ijesztő témát is, és hogyha érdekel titeket folytatás, vagy akár hasonló ijesztőbb hangvételű videó is a csatornán, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot, mert ebből látni fogom, hogy tényleg nyitottak vagytok még akár erre is. Azt egyébként meg kell jegyeznem, hogy nem feltétlenül szabad mindent elhinni, amit az interneten látunk, rengeteg trükkfelvétel van, sokan gyártanak direkt átverési céllal ilyen videókat, úgyhogy sosem tudhatjuk egészen biztosra, mi az, ami valós, mi az, ami megtérül. Évesztés. Szóval mindig érdemes inkább mérlegelni és saját döntéseket hozni ezekről a felvételekről, de hogyha valaki hisz ezekben, akkor azt hiszem volt olyan a mai videóban, amin tényleg érdemes lehet akár elgondolkodni.